Na. Hogy fölökjétek a kaját? Finoman. Mazsi. Masolok. Mindig lehet hallani, hogy merre jár. Jó, nem menjetek át oda. Ja, azt nem tudnak át. Nem tudnak ezt a húzott kikerítést. Mennyi videó? Adatotok, hogy mennyire van állítva. Meg mekkora kártya van benne. Hát kb. Egy ilyen 2 megabájtos képekre van állítva, és akkor tényleg valami 3000 kép, meg talán egy ilyen, nem tudom, egy 50 perc, de olyan. De ez már hangos is, ugye? Aztán 2 megabájtos. Vagy lehet, hogy 4 van benne, most tudom. Szerintem 4-re. Akkor volt, hogy